Tisztelettel köszöntöm Önöket, kedves nézőink! Szubjektív című műsorunkat látják, amelynek vendége ezúttal Gordán Kolos, zentai osztálytanító, akit nemrég az év pedagógusa díjjal tüntettek ki Budapesten. Jó napot kívánok, köszönöm, hogy elfogadta a felkérésünket. Jó napot kívánok! A magam és a nézőink nevében is szeretettel gratulálok elsősorban ehhez a díjhoz. És hát kezdjük ott talán azzal a beszélgetést, hogy mit jelent az Ön számára. Nyilván sokan megkérdezték az elmúlt napokban, hetekben Öntől ez az elismerés. Ez egy nagyon nagy megtiszteltetés számomra, hogy ezt a díjat átvettem, és hogy ide elhozhattam Délvidékre. És ez egy nagyon jó dolog, hogy a délvidéki magyar oktatást is elismerik, és hogy oda kerültünk a legjobbak közé. Tehát ott vagyunk, van értelme miért dolgozni, van értelme miért itt hagyni, illetve itt tartani a magyar gyerekeket, hogy itt tanuljanak, ne pedig külföldön, és egy hatalmas motiváció. És a nagyon nagy feladat, hogy a jövőben még jobban, és még sikeresebben oktassunk és neveljünk. Arra kérem, hogy meséljen egy kicsit a folyamatról, magáról, ami megelőzte ezt a díjátadást, tehát hogy a jelöléstől kezdve egészen a folyamatig, illetve magáról a díjátadóról, hogy hogyan nézett ki a ceremónia, hogyan élte ezt meg. Hogy ki jelölt, azt nem tudom. Helyszínen mesélték, hogy jelölhetett akár egy szülő, akár egy szervezet, akár egy iskola, és bekerültünk a legjobb 100 jelölt közé, ahonnan is egy egyetemi tanárokból álló zsűri a mi válaszaink alapján, amelyeket ugye előzőleg megkaptunk, és kellett rá felelni, kiválasztottak 7-et. És ez a 7 pedagógus került be a szavazási rendszerbe, amelyet úgymond a világháron keresztül lehetett a középsuli.hu weboldalon szavazni, és aztán kiderült, hogy a válaszaim alapján, illetve a zsűri alapján, szavazatok alapján a legjobbak közé bekerülve, mind első határon túli magyar tanító megkaptam a díjat. Még a helyszínen is, amikor ott voltunk, akkor viccelődtünk a családdal, hogy nem baj, Kolos, külön díjat biztos megvan, tehát határon túlra jöttél, hogy körbenéztünk, nem volt vajdaságban, nem volt ismerős arc, külön díj, az is már nagy dolog. És amikor kihívtak, hát akkor állt el a lélegzet, és hazafelé. Tehát akkor még nem is tudja felfogni az ember, hogy mi ez a díj, hogy mit is jelenthet számára, illetve az egész vadászsági magyar közösség számára, hanem akkor szembesültem vele, amikor hazaértem, és rengetegen gratuláltak. Ismeretlen arcok megállítottak az utcán, aztán telefonon régi tanáraim gratuláltak, hogy ez egy nagyon nagy elismerés. És egy nagyon nagy feladat, újból elmondanám, hogy ezt tovább vinni, ezt a munkát, még jobban csinálni, még többet, hogy bebizonyosodja, hogy tényleg megérdemeltem én is, illetve a délvidéki magyar oktatás. Vegyük sorba ezeket a kérdéseket. Jó. Miért, hogyan választotta ezt a hivatást? Ugye inkább hivatásról beszélhetünk az Ön esetében, mint sem szakmáról csupán. Igen. Nagyon korán beleszülettem ebbe a hivatásba, ugye édesapám is tanítóbácsi. Szerintem akkor már bejöhettem az iskolába, amikor elkezdtem totyogni 2 lábbal. Itt dolgozott az emlékiskolában, az Entán, és nagyon szerettem a biológia szakkabinetet, mert tele volt preparált állatokkal, növényekkel, és tudom, hogy mindig elkaptam a kulcsot. Nagyon szeretett az akkori igazgató, elkaptam a kulcsot, egyedül lementem, kinyitottam, beültem, és volt, hogy órákig csak néztem az állatokat, és gyönyörködtem benne. És nekem ez olyan természetes dolognak tűnt, hogy erre a pályára, illetve ezt a pályát fogom választani. Otthon is láttam édesapám, hogyan készül az órákra, hogyan javítja a dolgozatokat, felmérőket, a bizonyítványokat hogyan tölti. Ezt máshol is elmeséltem, hogy én is kaptam egy külön bizonyítványt, amit töltögethettem. És természetes dolog volt, hogy illetve nekem
természetes dolog volt, hogy ezt a pályát fogom választani. De ha jól tudom, akkor közben azért volt egy kisebb kitérő is. Igen, ugye? Volt egy kisebb kitérő, hogy miért nem tudom, az akkori baráti társaság lehet, hogy befolyásolt abba, hogy voltak közülük olyanok, akik az építészmérnöki karra iratkoztak Szabadkán, az volt a legközelebb, akkor még magyar tanítóképző egyetem nem volt Szabadkán, hanem Zomborban. És lehet, hogy ennek ez volt a választásnak az oka, hogy inkább oda. Aztán 3 év után mégiscsak úgy alakult, hogy inkább a tanítás. Ma miket tart a pedagógusi vagy a tanítói pálya vagy hivatás legnagyobb kihívásainak? Úgy ez a generáció, ez a modern féle generáció, jól emlékszem, a Z-generáció, ugye az a 2004-5-ös évtől, ahol is ugye megjelenik most már komolyabban az internet, megjelennek a különböző féle fajta technikai csodák, amire ugye mi még nem vagyunk felkészülve az oktatás sajnos, mert nincs lehetőség. Nagyon nehéz a gyerekeket most lekötni a figyelmét. Tehát pörögnek, borzasztó, az információ átadás nagyon gyors, az internet miatt. Tehát, hogyha csak megnézzük, elég egy szavat beírni, és kattintok, és ezred másodperc alatt millióféle választ kapok. Ugye ez mondjuk 10-15 évvel ezelőtt nem volt. Tehát old meg a problémát, akkor igen, először le kell jönni a könyvtárba, meg kellett keresni a könyvet, ki kellett keresni a lexikonból, ez nem egy nap volt, több nap, aztán rakd össze, és ma már nem. Tehát pillanatok alatt az információk, illetve a problémák megoldódnak, nagyon nagy könnyítés a gyereknek, úgymond szerintem ebből az oldalból kevesebbet gondolkodik, és nagyon nehéz lekötni. Változnak az idők, ugye mi még magyar népmeséket néztünk még 5.-6. osztályba is, aztán rengeteget olvastunk, ma már 1.-2. osztályban megnézik ezeket a régi rajzfilmeket, az jó 3.-4. osztályban már ciki. Tehát én is próbáltam, hogy Süsü a sárkányt, anno a mi gyerekkorunk fantasztikus báb műsora, és hát olyan feles. Tehát van, aki nagyon szereti, valaki azt mondja, nem, vagy gyerekdalok. Hát ez nagyon nehéz elképzelni már 4. osztályban, ott már hozzák az ő saját úgymond zenéiket, és akkor betesszük, és modern zenéket hallgatunk érdekesen 4. osztályban, amelyek mondjuk a rádióműsorokban mennek, és nem pedig a gyerekdalokat. Azokat is persze 1.-2. osztályban, illetve zeneórákon, de mondjuk rajzórákon, vagy szabad foglalkozás órákon már az ő saját kívánságaikat próbáljuk egy kicsit teljesíteni. De maga a tanterv az mennyire ad lehetőséget mindenre? Mennyire ad lehetőséget arra, hogy a pedagógus kreatívan álljon hozzá a munkához, és közvetlenebb kapcsolatot alakítson ki a diákokkal? Mert hogyha jól tudom, akkor ön kifejezetten hangsúlyos szerepet szán annak, hogy a diákokat, a gyermekeket ne csak oktassa, hanem nevelje is. Így van. Tehát ugye van egy terv, amelyet mi megcsinálunk minden év elején. Van egy végtermék, egy cél, hogy mit szeretnénk elérni a tanítási év végig, aztán hogy mi azt hogy fogjuk véghez vinni, milyen módszerekkel, milyen segédeszközökkel, az mind rajtunk múlik. Tehát bármit használhatunk, ezért szép ez a tanítói hivatás, mert ahányan vagyunk, annyiféleképpen csináljuk, egyáltalán nem vagyunk egyformák, és ez csak rajtunk múlik, hogy szoktam mondani, hogyan ízesítjük a munkákat, egy kicsit esetleg több borsot bele, aztán egy kicsit kevesebb sót. Rajtunk múlik. Nagyon érdekes, hogy a gyerekek nagyon gyorsan átveszik a pedagógusnak a rezgéseit. Tehát én egy pörgősebb tanítóbácsi vagyok, az én osztályom pörgősebb. De tegnap egy érdekes eset történt, nem először már. Van nálam egy gyakornok, egy kis tanítónéni, és ő teljesen nyugodt. És láttam a szemében, hogy egy kicsit meg van ijedve, mert kapta feladatot a rajzórát,
és hogy megvan ilyetben most, hogy fogja ezt kezelni, ugye, mert a gyerekek pörögnek, állandóan fönt a kezük, és amint elkezdte az órát tartani, abban a pillanatban a gyerekek visszavettek, tehát érezték azt, hogy ő nála nem lehet, nem olyan, mint a tanítóbácsi, és teljesen visszavettek, hogy egy szuper kis óra kerekedett belőle, szép, nyugodt, nekem fura volt, mert nálam mozgunk, szaladunk, nagy a zsivaj, fönt van mindenkinek a keze, de ez én vagyok. A másik másképp csinálja, ő is jól csinálja. Egy a cél, így van, nem csak tanítani, hanem nevelni életre. Nekem az a felfogásom, hogy próbáljunk olyan gyerekeket nevelni, akit ha majd egyszer 10 év múlva kirakunk egy lakatlan szigeten, akkor simán hazatér, bármi áron is. Ezek az apró dolgok kellenek ahhoz, hogy túléljük a mai világ rohanását. Ez is a mi feladatunk egy részben, nem csak az olvasás, írás, illetve a számolásnak megtanítása. Sok szakma esetében felvetődik a kérdés, hogy nőként mennyire nehéz, vagy mennyivel nehezebb helytállni, mint férfiként. Ebben az esetben ugye ezt megfordíthatjuk, hiszen azt gondolom egyetérthetünk abban, hogy a tanítói hivatás mára igencsak elnőiesedett. Férfiként mennyivel nehezebb, vagy mennyiben más helytállni ebben a hivatásban? Vannak szituációk, helyzetek, ahol könnyebb. Tehát, hogy mindenki, neked tanítóbácsi, az a szigor. Tehát, és itt könnyebb, mondjuk ügyeletességnél, vagy különböző rendezvényeknél, ahol egy kicsit a gyerek már unatkozik a közepén, és akkor ugye fölállunk, akkor a tanítóbácsi, akkor aki visszavesz. De vannak olyan szituációk, amelyeket nekem nagyon nehéz volt kezelni. Másról is ezt elmondtam. Volt például olyan, hogy a kislány odajött, és azt mondta, hogy tanítóbácsi, nagyon szeretlek. És megölelt. És ez az érdekes, illetve a nehéz dolog, hogy most mit szabad, mit nem. Megfoghatom a vállát, esetleg megsimogathatom, vagy toljam el magamtól, az se jó, mert ő tényleg szívből. A mai napig volt diákom, aki most középiskolás, és odajön, és ő megkérdezi a tanítóbácsi, megölelhetlek? És ha azt mondom, hogy nem, akkor összetörök benne minden, mert ugye én voltam a tanítóbácsi, akire fölnézett. Nagyon érdekes dolgok, nálam tegeznek. Tehát tegezés van, tilos magázni. Szia, Kolos tanítóbácsi. Tehát azért oda teszik, hogy Kolos tanítóbácsi. Egy fantasztikus kapcsolat alakul ki a gyerekek és a tanító között. Nem biztos, hogy a tisztelet a magázásnak az alapfeltétele, illetve fordítva, tehát, hogy a tatát, nagyszülőket tegezik, szomszédokat tegezik, idősebbeket, aztán engem miért ne tegezhetne, csak ugye tegye oda a tanítóbácsi. Nagyon jó dolog, sokan furán tekintenek erre a helyzetre. Én azt szoktam mondani, hogy majd lesz, aki később úgy fogja érezni, hogy most már elég a tegezésből, aztán azt fogja mondani, hogy jó napot, tanítóbácsi, de általában azokra rá szoktam szólni, hogy figyelj, nem így volt megbeszélve, hanem inkább vissza. Másik helyzet, ugye ezt is elmondtam sokszor, férfiak ritkán figyelnek arra, hogy mondjuk az öltözködés, ugye nekünk itt szépen tisztán kell öltözködni, példát kell mutatni a gyerekeknek és a szülőknek. Ugye kevés olyan férfi van szerintem bár is, aki arra figyel, hogy milyen az összhang. Tehát én is ilyen voltam most. Éppen nem, a kék farmerhoz most, nem tudom, lila cipőt vettem fel, vagy fordítva, nem érdekelt. Most ezt is meg kellett tanulni. És nagyban otthon a család, a feleségem, kislányom segített ebbe, hogy rám szóltak, hogy figyelj, ez most nem jó. Most cserélt ki. Nem egyszer volt, hogy visszamentünk. Indulást az autóból, hogy figyelj, és visszamész, és fölveszed azt, amit mondtam, mert az. És teljes mértékben igaza volt. Az első, amikor belépünk az osztályba, a gyerekeknek a dolga, hogy végig ellenőriz bennünket, föntről a fejünk búbjától a kis lábunk ujjáig. És látszik rajtuk, hogy most ez jó, vagy nem jó. Hogy tetszik-e nekik, vagy nem tetszik,
és aztán ők ezt ki is fogják nyilvánítani, hogy szép az inged, hogy éppen nyilatkoztál, az, hogy hogy veszik észre, nem tudom, eleve félig kopasz vagyok, de észreveszik, hogy nyilatkoztál, szép a frizurát, nekik frizura, és a negatív dolgokat is, hogy sáros a cipőd, vagy hogy leetted a blúzod, és akkor ezt kellett megtanulnom, hogy hogyan reagáljam le, hogy azt mondom a sára cipőre, hogy köszönöm szépen, tudom, sár volt a parkolóban, kiszálltam az autóba, léptem, de siettem, most már szünetbe, meg fogom takarítani, nagyon szépen köszönöm, hogy szóltál. Hogy azt mondta, hogy leetted a blúzod, és persze ez egy márka jelzés volt, és odaírtam, és megmutattam, hogy figyelj, gyere, nézd meg, ez nem, ez egy krokodil. És akkor azt súgta, hogy Tanító bácsi, azért gondoltam, hogy nem vagy ilyen ügyetlen. Tehát ilyen dolgokat meg kellett tanulni, amiket lehet, hogy egy tanító néni könnyebben megold, könnyebben túl lép rajta, nekem nem, de hál' Istennek, hogy sikerül, de még rengeteg-rengeteg út áll előttem, remélem, és rengeteg feladat, és rengeteg tanulnivaló, mert mi is minden nap valami újat tanulunk a gyerekektől. Végezetül szeretném, hogyha két fontos momentumára kitérnénk az életének, amelyek ugyan nem állnak szoros kapcsolatban az oktatással, a neveléssel, viszont nagyon fontosak. Egyik ugye a Tiszamenti Fúvós zenekar, amelynek jelenleg is a vezetője, a másik pedig a sport, hiszen jelenleg is futballedzőként is tevékenykedik. Igen, ez a két nagy, úgymond dolog, ami az életemhez tartozik. A Tiszamenti Fúvós zenekarnak hát már elég régóta tagja vagyok, 13 éves korom óta, aztán utána lehet számolni, rengeteg. Néha úgy meg is lepődök, hogy jó Isten, ennyi ideje már itt vagyunk és csináljuk, és nagyon szeretjük, teljesen nem a szinten. Jó egy kicsit kikapcsolódni, kimozdulni az úgymond az élet nehezebb dolgaiból, pillanataiból, és egy kicsit kifújni azokat a dolgokat, amelyek nem odavalók. A másik pedig 2007 óta lehetőségem van a Városi Labdarúgó Klubban tevékenykedni, mint foci edző a legkisebbekkel. Azt is nagyon szeretem csinálni, hálás vagyok azoknak az embereknek, akik lassan 11 éve, 12 éve odahívtak, és megadták a lehetőséget nekem, hogy azzal is foglalkozzam. Azt is csinálom, minden, ami gyerek, ott vagyok, próbálom remélhetőleg, illetve törekszem arra, hogy minél sikeresebben. Köszönöm szépen, hogy a rendelkezésünkre állt. A magam és a nézőink nevében még egyszer gratulálok a díjhoz, illetve további sikeres munkát kívánok önnek. Nagyon szépen köszönöm. Önöknek pedig, kedves nézőink, köszönöm, hogy velünk tartottak. Szubjektív című műsorunkat látták, amelynek vendége Gordán Kolos volt. Viszontlátásra!